Köszöntöm őket, jó? Aha, de azt nem pozdravim. Nagyon nagy örömmel jöttünk gyorsan el hozzátok. Radujem se što smo došli kod vas. Ott hagytuk a forgalmi engedélyt az autónak. Ostavili smo saobraćajnu dozvolu našeg auta u Budimpešti. A határon nem engedtek át minket, de meg se fordult a fejünk, hogy visszaforduljunk. Kaže, nisu nas pustili preko granice, ali na pamet nam nije palo da se vratimo nazad. Mert megígértük, hogy jövünk a shopping center családhoz. Jer smo obećali da ćemo doći da pomognemo Eszternek porodici. Robert azt mondta, hogy jöjjünk el, mert kellnek egy kis motivációs segítség. A magyarok túl vannak most pörögve. Ja sam im rekao da dođu malo da prenesu entuzijazam jer su stvarno premotivisani sada tamo. Úgyhogy elhoztam nektek a legerősebb csapatunknak a vezetőjét. I zato sam dovela vođu naše najjače grupe. 4-es karrier szintre lép most a napokban, ma holnap. Ovih dana će dođe u karijeru 4. És fel szeretnélek hívni titeket egy versenyre. I htjela bih da vas pozovem na jedno takmičenje. A Robi azt mondta, hogy elkezd megint terepen dolgozni. Kaže, Robert je rekao da će početi ponovno da radi na terenu. Úgyhogy most a főnökömmel fogok versenyezni, hajrá! Tako da ću ja sad sa mojim šefom da se takmičim. Meglátjuk, ki lesz az esély. Da vidimo što je lakše. Očekivam vodovod. Šef. Prezident Virakom. Evo sam da postavimo prezentaciju časom. Te közben ima fordulatom is, a ti ma ide a kariér 4-est. Ja mu kažem, napiši da tu kariéru 4, falim 50 bodova. Tessék. Igen. Tisztelettel köszöntök mindenkit. Pozdravljam vas sve. És nagyon komoly megtiszteltetés, hogy ez a bizalom engem ért, hogy a Robert felkért engem, hogy nektek beszéltek. Velika mi je čast što imamo poverenje Robert da me zamoli da vam pričam. Köszönöm szépen a bizalmat az itteni vezetőknek is, hogy az ő csoportjukhoz beszéltek. I hvala na poverenju i ovdašnjih lidera koji imaju poverenje da ja njihovim grupama pričam nešto. És én amikor az első nemzetközi szemináriumon itt voltam Belgrádban, én akkor döntöttem el, hogy ezzel a céggel fogok foglalkozni. Kad sam prošle godine bio na prvom međunarodnom seminaru u Beogradu, tad sam donao odluku da ću do kraja života se bavim ovim poslom. Csak azért mondom, mert elhoztam akkor tavaly májusban magammal néhány barátomat. To vam kažem zato što sam tada prošle godine doveo sa sobom mog životnog partnera. És kivétel nélkül mindenki azt mondta, hogy adjam át az üdvözletüket nektek. I svi su rekli da im kažem da prenesem njihove pozdrave vama. És én úgy gondolom, hogy nem is húznám az időt, én készültem nektek. I da ne gubimo više vreme, ja sam se spremao. És néhány gondolatot magamról szeretnék mondani. Da vam kažem par stvari o sebi, pošto se ne poznajemo. Több mint 20 éve vállalkozásokból élek, és ebből most már több mint 10 kizárólag és csak network marketinggel foglalkozom. Znači, preko 20 godina se bavim biznisima, privatnim preduzetništvima, a od toga više od 10 godina multilevel marketingom. 1992-ben találkoztam az első network céggel, mindenki ismeri, a nagy testvérnek hívom őket, Renway. Kaže, prvi put sam se 92. godine susreo sa jedna kompanijama, stalno svima kažemo da je to veliki brat Renway. Ott én eltöltöttem 2 évet, és utána abba hagytam. Elkezdtem csinálni egy saját másik vállalkozást, egy vendéglátóegységet, egy sörözőt. Radio sam 2 godine, taj biznis i stao sam, prestao sam i poslao sam radio svoj privatni biznis u gostiteljstvo. És eltelt egy hónap, és kaptam jutalékot az MV-től. I onda, mikor ga elkezdte? On je kovo hagyta. I onda kad sam prestao da radim MV, prošao jedan mesec i dobio sam proviziju od MV-a. Aztán eltelt még egy hónap, még egy év, még 2 év, és még több év, és minden hónapban fizetett az MV. I prošla je godina, prošla je 2 i svakog meseca sam dobio proviziju od MV-a. Pedig már nagyon régóta nem csináltam. Csináltam a saját vállalkozásaimat. Aztán 2004-ben, év végén
megint úgy döntöttem, hogy újra networkkel fog foglalkozni. 2004. i sve to vreme, posle toga sam dobio neke male provizije od MBA, ali sam 2004. godine ponovo odlučio da se bavim multilevel marketingom. Ez szintén egy nagy amerikai multicég volt, és elindultam velük. To je opet bila velika američka multinacionalna kompanija i počeo sam da radim s njima. És az elmúlt éveimet ott töltöttem, ez 8 év kereken. Mennyi? 8. 8 ovo? Nem, 7 évet. Znači, i sa tom kompanijom sam 7 godina radio. És több mint 2 éve ott is visszavonultam. Mi? Több mint 2 éve visszavonultam onnan. Više od 2 godine ima kako sam otišao odatle. És megint megismétlődött az előző, hogy minden hónapban jön a jutalék. I opet se ponovilo ono što se nekad sa MBA dogodilo, da kad sam napustio taj jedan posao, svakog meseca sam ne i dalje dobio provizije. Ez egy valós dolog, ez van, ez létezik. Znači, to je realna stvar, to postoji. És elkezdtem keresni egy olyat, amivel igazán nagyot lehet csinálni, amivel egy nagy dolgot lehet teremteni. I imao sam razlog što sam ostavio biznise drugi, ali sam počeo da tražim nešto veliko, sa čime opet vredi da se bavim. És ebben a cégben érdekes módon senki nem hívott. I zanimljivo je da u ovu firmu niko nije pozvao. Láttam egy autót, egy nagyon szép nagy luxus autót, egy SC-net felirattal. SC-net felirattal. Aha, vidio sam jedan jako lep auto sa SC-net natpisom. Hazamentem, begoogliztam és megnéztem, hogy mi ez a cég egyáltalán, hogy kik ezek. I otišao sam na Google i pogledao kakva je ova firma, ko su ovi. És az első ilyen szimpatikus és jó érzés akkor töltött el, amikor a honlapon mindenféle regisztráció nélkül nyilvános adatok vannak. I kaže, prvo prijatno iznenađenje mi je bilo kad sam vidio na web stranici da bez ikakvih obaveza, plaćanja i tako dalje možete se registrujete. Én gyorsan kerestem valakit, aki ezt be tud regisztrálni. I on brzo je tražio nekoga ko se ovim bavi. És ennyit szántam magamról. Szeretnék belekezdeni a mai témába, és szeretném megkérdezni, hogy mennyi időm van erre. Nem tudom, amennyi kell. Oké. Kaže, to je bilo kratko upoznavanje i pita koliko ima vremena sad za temu i koliko hoćeš. Hát, amit hoztam nektek, az arról szól, hogy a mai világban az elmúlt 10 év, 20 év tapasztalatából én azt látom, hogy megszűnőben van a biztonság. Megszűnőben van a biztonság. Aha, kaže, u zadnje vreme što gledamo oko nas, ja bih rekao da sigurnost polako nestaje. Nincsenek stabil munkahelyek, nincsenek stabil vállalkozások. Nema stabilnih radnih mesta, nema stabilnih biznisa. És az elmúlt években azt láttam, hogy emberek kereső pozícióban vannak, mert rájöttek arra, hogy nem számíthatnak a nyugdíjra. I primetio sam da ljudi oko nas su u fazi traženja jer su shvatili da ne mogu da računaju, da budu sigurni da će dobiti penziju. És nem tudják, hogy mit csinálnak. Nagyon sok ajánlatot kapnak minden területről. I ne znaju zapravo šta da rade, zato što sa svih oblasti dobiju jako mnogo ponude. És itt van néhány dolog, amik közül tudnak választani. I evo ima nekoliko stvari između kojih mogu da biraju. Maradjak alkalmazott? Fog valami változni? Mikor? Maradjak alkalmazott? Da li da ostanem samo zaposleni? Nézek egy saját vállalkozást? Ili da pokrenem neki svoj biznis? A vállalkozásokon belül pedig nézek egy franchise típusú üzletet? Ili da unutar biznisa tražim neki franšizni biznis? Mindegyikhez sok pénz kell. Za sve to treba puno para. Saját vállalkozáshoz nagyon-nagyon sok millió kell. Za svoj biznis treba mnogo miliona. Franchise-hoz is. A franchise-hoz is. I za franšizu. Egyetlen esély van, évek óta erről beszélek, az a network marketing, ez mindenkinek az esélye. Znači, godinama pričam o tome da ima jedina šansa koja za sve važi, to je network marketing. Kezdenek el emberek odafigyelni. Počinju ljudi sad da paze na to, da slušaju to. Kezdjük nézegetni a network vállalkozásokat, hogy melyik az, amit elkezdjek. I sad već počinju ljudi malo ipak da razmišljaju o tome, dobro, okej, koji su to sad network biznisi koji da odaberem. Mert ha nem változtat, akkor ez vár ránk. Jer ako ne budem nešto promenio, ovo čeka na nas. Így néznek ki az emberek 65 éves korban, statisztika. Ovako izgledaju ljudi u 65. godini, ovo je statistika. 54% a 65 éveseknek szegény. Znači, 54% ljudi su siromašni. Majdnem 40%-a nem is él.
Skoro 40 godina, 40% ljudi ne živi više. Szerencsés 5%, 65 éves, akiknek van még munkahelye. Neki koji su strećnici sa 65 godina još uvijek imaju radno mesto i rade. És 5%, aki jól él. I 5% samo stanovništva u 65. godini dobro živi. Ez a 40 éves terv. Ha valakinek munkahelye van, ez a statisztika. Ako neko ima radno mesto, ovo je statistika, ovoga čeka. Változtatni kell mindenféleképpen. Treba se nešto promijeniti svakako. Kibontottuk azt az 1%-ot, aki a leggazdagabb, a legvagyonosabb. Malo pre ste vidjeli onih 1% koji su jako bogati. Ezek az emberek nem születtek bele a családba, a gazdagságba. Ovi ljudi nisu se rodili kao bogati. Ennek a vagyonosnak a 74%-a a saját életében csinálta meg az üzletét, és a saját életében generálta a vagyonát. Znači, 74% tih ljudi su zapravo preduzetnici, biznismeni koji su u svom životu stvorili nešto i stvorili to veliko bogatstvo. Úgy hívják őket, hogy első generációs vállalkozók. Zovu ih preduzetnici prve generacije. És az utóbbi 10 évben ennek a 80%-a a network iparág termelte ki. I u posljednjih 10 godina već 80% ovih ljudi se kroz network marketing obogatili. Nem ügyvédek, nem orvosok, nem egyéb szaktekintélyek, hanem a network iparág termelte ki őket. Znači ne advokati, lekari i tako dalje, nego network ih je stvorio. Jó, hoztam Robert Kiyosaki nekem az egyik legkedvencebb író, tanácsadó. Nagyon sok könyvét olvasom. Robert Kiyosaki mi je jedan od glavnih mojih učitelja i motivatora, jako puno knjiga sam čitao. Erről beszéltem eddig, erről a 4 szögről. Ja sam zapravo pričao o 4 kvadranta. Azt mondja, hogy 4 típusú ember van. Alkalmazott, egyéni vállalkozó, cégtulajdonos és befektető. Znači on kaže da ima 4 tipa ljudi, to su zaposleni, samozaposleni, biznismeni i investitori. Mindenki el tudja saját magát helyezni valamelyik helyre. Svako od vas može sebe da smesti na neki od tih kvadranata. És igazából, hogyha megnézem az alkalmazottat, nem nagyon tud egy a kettőre jutni. Az alkalmazottak nem tudnak tovább lépni. Ako pogledamo zaposlene, oni ne mogu da napreduju. Amikor egy alkalmazott általában tovább lép, csinál saját magának egy vállalkozást. Znači, ono što zapravo zaposleni malo naprave, korak ispred naprave svoj neki privatni mali biznis. Ért valamihez, ami a szakmája volt, amiben dolgozott, és arra csinál egy vállalkozást, hogy orvos, ügyvéd, valamilyen szakember, szerelő. Recimo, ima neku struku i bavio se time, recimo majstor ili advokat ili doktor i onda napravi mali biznis svoj privatni u toj oblasti koju je radio. És akkor mi történt, ha csinált magának egy vállalkozást, a saját maga vállalkozásának sajnos rabszolgája. I onda se obično desi da ti ljudi koji naprave sami sebi jedan biznis, vrlo često postaju robovi svog ličnog biznisa. És valamilyen úton, módon át kéne kerülni a cégnegyedbe. A cégtulajdonos az az ember, aki már aktívan nem vesz részt egy cég munkájában, napi szinten. Znači, nekako treba da odete u onaj drugi desnu stranu tih kvadranata, znači te ravni, gde su biznismeni i investitori, a biznismeni su ljudi koji već ne rade toliko intenzivno i aktivno u svom biznisu. Az A és az E negyed, az tevékenység alapú jövedelem. Znači, A, ovi zaposleni, samo zaposleni, to su biznisi, to je neka delatnost koja zavisi od produkcije, lične produkcije. Az azt jelenti, hogy nem megyek be reggel dolgozni, és teljesen mindegy vállalkozó vagyok, vagy alkalmazott, nincs pénz. To znači da ako ujutro ne idem na posao, svejedno da li sam zaposlen ili samo zaposlen, nema para, nema zarade. Biztonságban akkor van egy ember anyagilag, akkor is van jövedelme, ha nem jár be dolgozni napillan. Znači, ono što treba da bude sigurnost jeste da imaš prihode čak i onda ako ne ideš svaki dan na posao. Úgyhogy valahogy át kell kerülni a C és a B negyedbe. Znači, morate nekako da dođete u ove druge kvadrante, a to su biznismeni investitori. Erre egy nagyon komoly lehetőség van network marketing, modell, üzleti modell. I jedan od jako ozbiljnih mogućnosti za to je zapravo network marketing, kao poslovni model. Miért? Néhány cég struktúrát szeretnék megmutatni. Htio bih vam pokažem nekoliko struktura firmi zapravo. Ha valaki át akar kerülni az oldalra, mit kéne tenni? Znači, ako hoćete da pređete na tu stranu, onda šta treba da radite? Ezek magyar kifejezések lesznek, Magyarországon van egyéni vállalkozó, saját magának csinált egy vállalkozást. Ovo su neki mađarski termini, znači tamo postoji pojam kao samostalni preduzetnik. Egy-két fő dolgozik. Znači, u tom
v tom samostalnom preduzetništvu jedna ili dve osobe rade. Van egy kisebb cégstruktúra, azt úgy hívják, hogy betéti társaság, 1-től 10 főig van szokott lenni a létszám. Ima malo jačih, znači ono ste samostalni preduzetnik kao kod nas, ne znam, za natpije, ali imate neki nivo, recimo možda sa TR, nečega, gdje imate 1 do 10 zaposlenih. Egy KFT-nál nagyobb volumenű cég, ott már akár 50 fő, akár 100 fő is lehet. Znači, kad imate DOO kod nas, jer to je tamo KFT, onda može 1 do 50 ljudi da već bude u toj firmi. Ugye vannak hatalmas cégek, részvénytársaságok, itt már több 100 alkalmazotti létszám lehet. Recimo imate akcionarska društva, kao što je recimo naša ovdje u Srbiji, i tu može biti i od 10 do nekoliko stotina zaposlenih. És ott van a network marketing korlátlan lehetőséggel. Vihoć? A network marketing az utolsó, korlátlan lehetőséggel. A i možete imate i drugačiji biznis, a to je network marketing, tu možete imati 300 do 10.000 i više ljudi. Amikor én szoktam tárgyalni komoly emberekkel, akiknek esetleg van részvénytársa, KFT és több 10 alkalmazottja, Kad ja razgovaram i pregovaram sa nekim ljudima koji imaju svoje biznise, recimo neke samostalne biznise ili imaju čak možda i ove DOO ili akcionarska društva, és azt mondja nekem, hogy ő egy nagyon komoly üzletember, mert több 10 emberért felel. Akkor én szoktam mosolyogni, de több 10 emberért. Nézd meg én hány emberért felelek. I kaže, kad nekomu kaže da se on bavi jako ozbiljnim biznisom i da više desetina ljudi zavisi i odgovara on za njih, on kao se nasmeje, kao izvini, pogledaj, ja za više desetine hiljada ljudi odgovaram. Ha tiéd nagy vállalkozás, akkor nézd meg az enyémet. Ako je tvoj ozbiljan biznis, onda pogledaj koliko je ozbiljan moj biznis. És én úgy gondolom, hogy ez az a vállalkozói lépcső, és a legmagasabb, a legtetején van a network marketing. Znači, ja mislim da ovako može da se gledaju preduzetništva i zapravo na najvišem nivou je network marketing. Miért? Zašto? Hatástöbbszörözés. Ugye Robert szokott erről sokat beszélni, emelőnek. Znači, ovo je multiplikacija uticaja, odnosno ja imam već da pričam često o principu pologe. Ugye mi itt független partnerekkel dolgozunk, ezt szeretem benne a legjobban, nincs alkalmazottan, egyenlő partnerek vagyunk a többiek. Znači, mi zapravo radimo sa ravnopravnim partnerima u ovom biznisu i meni se to sviđa. Znači, oni nisu moji zaposleni, nego su moji ravnopravni partneri. Mindenki építi a saját vállalkozását, az ő vállalkozása az ő felelőssége. Maximum én segítek neki. Svi zapravo imate svoj biznis i vaš biznis je vaša odgovornost, ja eventualno mogu da vam pomognem. De mi történik, ha jól tudunk együtt működni, és nagyon jól tudunk együtt dolgozni, akkor mi történik egy ilyen network hálózatban? Milyen ereje van ennek? Znači, ako dobro znamo da radimo zajedno, onda kakva je moć ovog mrežnog marketinga? Ugye van az első vonal, közvetlenek. Znači, prva linija su direktni naši saradnici. Úgy számoltam most ezt, hogy egy 10 közvetlen munkatársam. Ja uvijek računam, imam 10 direktnih saradnika. A második generációban úgy számoltam, hogy csak 20 van. Ja sam u drugoj generaciji računam da imam samo 20 ljudi. Pessimista vagyok, én úgy gondolom, én dolgozok a legtöbbet. Ja pesimista sam, mislim da ja najviše radim. Én 10 hozok, mindig csak egyet. Ja ne dojem 10, oni samo po jednom. És így számoltam végig. A harmadik generációban 40 munkatárs. I onda sam računao ovako, u trećoj generaciji treći dobiti 40 ljudi. És szépen végig fogom pörgetni. Jó, 14 generációra levittem ezt. I onda ja sam ovako to radio do 14. generacije ljudi sam ja to računao. És tudjátok, hogy miért? Znate zbog čega? Mert ez meg fog történni. Da su se ovo desiti. Néhányotokkal már biztos meg is történt. Nekoliko od vas možda mi se i desilo to već. Dolgozott már ebbe a szakmában, az pontosan tudja, az utolsó sorban mindig annyi a létszám, az előző, ha összeadjuk az összesben. I ako neko zna u zadnjem redu, uvijek ima toliko ljudi koliko u svim prethodnima zajedno kad ih saberete. Ha ezt valaki ki akarja számolni, igazam lesz. Znači, probate izračunati u binarnim sistemima, to je istina. És a való életben így néz ki egy network hálózat, minél mélyebben van a csoport, minél nagyobb, az alsó sorban a legnagyobb tömeg. Znači, i to u svakom network marketingu funkcioniše tako, znači koliko god ljudi dovodite u posao, u posljednjem redu je uvijek najveća masa. És hogyha összehasonlítok egy network hálózatnak a tulajdonosát, a vezetőjét, egy nagyon komoly részvénytársaságnak a tulajdonosával, akkor számoljunk egy kicsit. Kaže, ako uporedimo sada recimo vođu jedne mrežnog marketinga sa jednim direktorom nekog akcionarskog društva, ajde da napravimo poređenje. Hogyha egy cégben van 100-200 alkalmazott, az nagyon nagynak számít, igaz? Ako neka firma ima 100-200 zaposlenih, to sigurno svi kažu da je to veliko. Mert munkaórában szoktuk számolni.
Jer smo obično računamo koliko to radnih sati oni naprave. 100 embernek komolyan kellene napi 8 órában. Znači 100 ljudi već može mnogo da produkuje stvari. Egy hagyományos vállalatnál. Nézzük meg a miénket. U jednom biznisu. Pogledajmo naš biznis. Azt számoltam, hogy a 10 munkatársam ugye 5 órát dolgozik, a 10 munkatársam 4 órát dolgozik. Nem, a 10 munkatársamnak a fele 5 dolgozik, de csak 4 órát egy nap. Aha. Kaže, pogledao sam mojih 10 saradnika, da samo pola od njih radi, ali po 4 sata svaki dan. Ez jó alá volt számolva. Tehát 5 munkatársam a 10-ből 4 órát dolgozik egy nap. Znači, 5 od mojih direktnih saradnika radi 4 sata. Meg én dolgozom 8 órát, mi megegyeztük, én dolgozom 8 órát. Ez 28 munkaóra egy nap. Znači, pošto ja radim najviše, ja radim 8 sati, 5 mojih saradnika radi po 4 sata, onda je to 28 sati svakog dana rada. Lementem az 5. generációba, 160 munkatárs, csak abban a sorban, nem az egész szervezetben. Ugye, annak a fele 80-an dolgoznak, és mind a 80 csak 4 órát dolgozik. Recimo u 5. generaciji 160 ljudi, samo polovina njih radi uopšte i oni rade po 4 sata dnevno i plus ti. 128 munkaóra. To je 328 radnih sati. Egyetlen egy nap alatt. Za svaki dan. Nem tudom neked most mekkora hálózatod van. Ne znam vi koliki imate mreže. De hogy ekkora lesz, az biztos. Ez nem nagy létszám. A da ćete sigurno imati toliko ljudi u mreži, to je sigurno, to nije neki veliki broj. És megnéztünk az utolsó generációt, ahol 81 000 üzlettárs van. I pogledajte 14. generaciju, 81.000 saradnika mojih. Annak a fele dolgozik napi 2 órát. Znači, samo polovina od njih radi dnevno 2 sata. Meg én a 8-at. I ja mojih 8 sati. 81.920 munkaóra per nap. Znači, to je 81.000 radnih sati svakog dana. Kinek van nagyobb üzlete? Ko ima zapravo veći posao? Jó? Ezt csak azért mondtam el, mert sokan nem mertek vállalkozókat megszólítani. Ovo sam samo zato ispričao, da mnogi ljudi ne usuđuju se da pričaju o ovom biznisu privatnicima. Neki nincs ekkora üzlete. Zašto ne usuđujete se da pričate o ovom ljudima? Zato što oni nemaju ovako veliki biznis. Ilyen emberrel nagyon nehéz találkozni, akinek ekkora. Znači, sa ovakvim poslovnim čovjekom će se jako retko sresti da imaju ovakav biznis. Hogy lehet ezt megcsinálni? Hogy hoće? Egyszerűen, hogy lehet ezt megcsinálni? I kako se to može napraviti uopšte? Egyszerű lista. Jednostavna lista. Egyszerű lista. Ahogy az elefántot is meg szoktuk enni. Ovo je jednostavna lista, osnovni koraci, kao što možemo pojesti slona. Egy harapás mindig. Znači svaki put po jedan zalogaj. Jó, és sokan körbeérjük az elefántot. I mnogo nas oko slona. És ez egyszerű, én tudom, de nem könnyű. Ja kažem, ovo znam da je jednostavno, ali nije lako. De ezek a lépések, van ember, aki ezt nem tudja végrehajtani, kell ehhez valamilyen szakmai képzettség vagy tudás? Da li neko ima među vama ko ne zna ove naše osnovne korake, 10 koraka koje sam ja pokazivao, da neko ne zna da uradi, da li tu treba neko veliko stručno znanje? Van ember a földön, aki nem tudja leírni a barátai nevét egy papírra? Ima li na zemlji neko ko ne zna da napiše listu svojih poznanika na papir? És mégis nehéz. I opet je teško napraviti ovo. Igaz? Je istina? Miért nehéz? Zašto je teško? Az alapokat el kell sajátítani. Nincs más lehetőség. Jó? Az alapvető cél a kompetencia. Érts hozzá, mit csinálsz. Znači, osnove treba da se prihvate. Znači, osnovni cilj je zapravo kompetencija. Kompetencia azt jelenti, hogy képesség valamilyen feladatnak az elvégzésére. Znači, kompetencija znači sposobnost da završite, sprovedete neki zadatak. Ha érted, hogy mit kell csinálni, akkor képes leszel megcsinálni egy nagy szervezetet. Ha érted, hogy mit kell csinálni. Ako razumeš šta treba da napraviš, onda možeš da napraviš to, da naučiš da napraviš. És akkor leszel független hálózatépítő. I onda ćeš postati nezavisni graditelj mreže. A kompetencia egyenesen egyenlő a függetlenséggel. Znači, kompetencija je jednako nezavisnost. Azért, mert egy független embert nem lehet befolyásolni. I zato što jednog nezavisnog čovjeka ne može neko da utiče na njega. Se anyagilag, se mentálisan nem lehet befolyásolni. Ni materijalno, ni mentalno. Mert azért független. Független ember, anyagilag is független, gondolkodásban is független, ő dönti el, mit csinál. Znači,
Znači, nezavistan čovjek je i materijalno nezavistan, i mentalno nezavistan i ne može da utiče na njega. Miért nehéz az egyszerű lista? Miért nehéz? Zašto je teška jednostavna ova lista? Pedig nagyon egyszerű. Jako jednostavna. Amit mi csinálunk a szervezeten belül, és mindig, minden héten, minden nap és minden hónapban, az a képzés. Ono što mi radimo unutar našeg sistema svakog dana, svakog mjeseca, to je obuka. Mert én tudom, hogy nagyon nehéz leírni egy névre, egy papíron a barátaid nevét. Znači, ja znam da je teško napisati na jedan papir imena vaših poznanika. De nehéz. Ja, da je teško. Tudjátok, hogy miért nehéz? Hozzáállás. Znate zbog čega je, šta je teško? Stav prema tome. A legfontosabb és döntő abban, hogy lesz-e üzlet, vagy nem lesz. Znači, ključna stvar za to da li ćeš imati uspješan posao ili ne je vaš stav. Mert írni mindenki tud. Jer pisati svako zna. Akarja. Pitanje je da li hoće. Jó? Milyen témakörben szeretnék embereket felemelni, jobbá tenni, képessé tenni? Itt vannak ezek a témakörök. Znači, u kojim temama, oblastima ja hoću zapravo da ljude unapredim i da ih ojačam. Ovdje su napisane. Sikeres hozzáállás, vezetői jártasság. Znači, hoću da imaju dobar stav, da imaju vezetői jártasság. Igen, vezetői hozzáértés. Da ima iskustvo u vođenju, u liderstvu. Kommunikációs tapasztalat. Znači, iskustvo u komunikacijama. 1993-ban 1993. volt az első, hogy nekem emberek elé ki kellett állni. Je bilo prvi put kad sam ovako pred ljude morao da stanem. Soha nem felejtem azt a napot. Nikad neću zaboraviti taj dan. Budapest Közgazdasági Egyetem. Na Budimpeštanskom ekonomskom fakultetu. U MV-u sam bio tada. Esküszöm, egy 10 perces termékbemutatót kértek tőlem. Znači, zamolili su ga tamo da za 10 minuta pokaže proizvode. És én azt mondtam, hogy itt van vége a pályafutásomnak, befejeztem, és soha én emberek elé nem megyek. I kad sam tih 10 minuta prošao, ja sam rekao, dosta, moja karijera je gotova, ja više pred ljude neću stati. A szponzorom hozott pálinkát. Znači, moj sponzor mi dodao rakiju. Itt meg. Kaže, popi ovo. Fenyegetőztek. Aha, kaže, pretio mi sponzor. Zsalolt. Uceljivao me. Ígérgetett. Obećavao mi. És azt mondom, nem megyek ki oda. I rekao sam, ne izlazim pred ljude. És ott dölt el az, hogy nekem lesz-e network hálózatom vagy sem, abban a pár percben. I u tih par minuta se zapravo opredelilo da li ću ja imati mrežni marketing ispod sebe ili ne. Nem ittam meg a pálinkát, de kimentem valahogy, nem tudom, hogy nem sem. Nisam popio rakiju, nemam pojma, nekako sam izašao pred ljude. Emberekkel való bánítkodás. Znači, treba znati obhoditi se s ljudima. Személyes félelmek, kétségek, önbizalomhiány leküzdése. Treba znati kako da savladate lične strahove i nesigurnosti. Ezt tanítani kell. I to treba da učimo ljude. Nincs iskola, ahol ezt tanítják. Ne postoji škola gdje se to uči. Itt van egy ilyen iskola. Ovdje imate jednu takvu školu. Jó, elutasítástól félelem leküzdése. Treba savladati strah od odbijanja. Pénzkezelési jártasság, időbeosztás, célok. Treba znati kako baratati s novcem, kako organizovati svoje vreme. Kint az emberek a területen nem tudják, hogy mi mit tanulunk. Ljudi napolje na terenu nemaju pojma šta mi je zapravo učimo. Nektek is mondták, hogy nem akarok ügynökösködni? Mi hoć? Nektek is mondták, hogy nem akarok ügynökösködni? Jeste li vama rekli da ne želim da budem prodavac od vrata do vrata? Mondták. Kell ezt tanulni egy ügynöknek? Mi hoće? Kell tanulni ezt egy ügynöknek? Da li mislite da prodavac od vrata do vrata ovo uče? Na, most már menjünk a munkára. Idemo sad za posao. Tehát a network marketing cél egy fogyasztói hálózat kiépítése, ami forgalmat generál. Znači, cilj mrežnog marketinga je napravi jednu mrežu koja će da pravi potrošnju, promet. Sok ezer elégedett vásárló és több száz jól képzett üzletember, vezető egy szervezeten belül. Zapravo je to više hiljada zadovoljnih kupaca i više stotina obučenih menadžera. Ez az alapvető cél. To je zapravo osnovni cilj mrežnog marketinga. Jó, tehát emberekkel fogunk dolgozni. Znači,
radit ćemo s ljudima. Emberi kapcsolatok üzlete. Znači ovo je posao koji se zasniva na međuljudskim odnosima. Lemehetnénk teljesen mélyre az alapokra, de ahhoz nagyon kevés az idő. Znači mogli bismo sad tu da to razložimo na osnovi, ali nemamo vremena za to. Biztos van nektek is olyan ember a környezetetekben, akit ki nem állhattok. Znači sigurno imate neke ljude u vašoj blizini koji su nepodnošljivi. Írd le a nevét most. Odmah napišite ime njegovo. Olyan. Ozbiljno vam kažem. És biztosan olyan ebben a hálózatokban is, akit ki nem állhatsz. I sigurno imaju u mreži ovdje ljudi koje ne možeš da podneseš. Annak is írd le a nevét most. Napiši njegovo ime. De úgy, hogy ne lássuk. Ali tako da on ne vidi. Vissza fogunk erre térni, jó? Ez nagyon-nagyon fontos dolog. Vratit ćemo se što tu temu, jako je važno. Ezeket a kapcsolatokat azonnal el kell simítani. Ove odnose trebate popraviti. Azért, mert ez, ami benned van, ez egy méreg. Ono što imaš ti u sebi, to je otrov. Neked ettől nem lesz jobb. Od toga ti neće biti bolje. Neki sem lesz jobb. Ni njeme neće biti bolje. Akkor ne haragudjatok egymásra. I pa nemojte se ljutiti jedno na drugo. Az emberi kapcsolatok üzlete. Ovo je posao vezan za međuljudske odnose. Embereket fogunk felépíteni. Felépíteni fogunk embereket. Ljude ćemo izgraditi. Biztos láthatok már, itt is nagyon sok rendszer bejött, gondolom, Szerbiában, sok network hálózat. I ovdje sigurno mnogo mrežnih marketinga ušlo u sistemu u zemlju. Biztos láttátok azt a filozófiát, hogy eladunk nagy csomagokat, sok terméket, és nagyon komoly lyukanékot szerzünk. First start bonus. Sigurno ste vidjeli da imaju razne te firme, neke velike pakete proizvoda koje prodaju i onda dobijate neke velike provizije, zove se first start bonus, kao neki prvi startni bonus. És azzal büszkélkednek, hogy milyen magas százalékot adnak egy ilyen eladott csomagnak. I ovo što su bonusne te firme, kako veliki procenat daju sa takvim paketima. Kit érdekel? Mi? Kit érdekel? Koga interesuje? Kit érdekel? Ez nem network marketing. To nije network marketing. A network marketing az, amikor a barátom, az üzlettársam beül a szervezetben, és szeretném azt, hogy ő pénzt keressen, nem én. Znači, mrežni marketing govori o tome da hoću da moj partner dođe u moj sistem i hoću da on zaradi pare, a ne ja. Meneküljetek az ilyen cégektől. Bežite od firmi koje vam daju velike start bonus. De akkor leszek biztonságban, én akkor vagyok biztonságban, ha az én frontvonalamon, vagy mi is én, teljesen mindegy, hány vonalon, de emberek jól keresnek és jól érzik magukat. Ja ću onda biti u sigurnosti, odnosno moja organizacija, ako u mom frontu i u njegovim dubinama ljudi dobro zarađuju. Én azt nézem, hogy hogyan kvalifikál, mikor minősül egy barátom, hogyan tudnám följebb léptetni, Ja pratim kad će moj saradnik da napreduje u karijeri i gledam kako da mu pomognem, da ga ja povučem gore, da on zaradi pare. Tehát ez az a gondolati sík, amellett menni érdemes a network marketingben, máshogy nem szabad ezt a szakmát csinálni. Znači, ovo je suština network marketinga i ne smije drugačije da se radi. Nem azért léptetjük be az embereket, hogy pénzt keressünk rajta. Ne uvodimo zato ljude u posao da bi zaradili pare od njih. Hogy a következő 20 évben együtt tudjuk dolgozni, és mind a ketten jól érezzük magunkat. Nego hoćemo da narednih 20 godina radimo zajedno i da se i on i mi dobro osjećamo u ovom poslu. De főleg ő, és ráadásul rajta kívül még egy 10-15 barátom, mert akkor leszek én is jól. Znači, ali to ja želim da on se dobro osjeća u poslu i mimo njega još 10-15 mojih prijatelja, jer ako oni svi budu zadovoljni, ja ću biti zadovoljan. Na menjünk vissza egy picit az emberi kapcsolatokra. Idemo opet na ljudske odnose. És a terepenről, én nagyon sokat vagyok a terepen. Pont azt beszélgettük a Babival az autóban, hogy én csütörtökön mentem 680 kilométert, a Babi meg 1000. Kaže, baš smo sad pričali sa Babikom, da sam ja u četvrtak prešao 680 km, a kaže Robert je prešao 1000. És én is találkozom ilyen emberekkel. I ja se srećem sa ovakvim ljudima. Pénteken volt egy szörnyű napom. U petak sam imao užasan dan. Miért? Zašto? Mutatom. Pokazat ću vam. Ezek azok az emberek, amikor leül velem szembe, és egyszerűen valami baj van vele. Ti ljudi sednu ispred mene i vidim da imaju neki problem u njima. Nem tudom, lehet, hogy csak éhes, ideges. Možda je samo gladan pa je nervozan. De az is lehet, hogy épp elhagyta a feleséget.
Ali možda mu upravo umrla supruga. A gyerekkel van majd baj. Ili ima problem s suprugom, ili sa detetom ima problem. Tudtok idegesek, mert éhesek vagytok, én nagyon. Jeste nervozni kad ste gladni? Ja jesam jako. És képzeld el, amikor így mondták neked az üzletet. I zamisli kad ti tako nervozno ti pričaju o vašem poslu. Ha te nem veszed észre, hogy ő milyen állapotban van. Ako ti ne primetiš u kakvom je stanju. Jó, őket hívjuk introvertált embereknek, az azt jelenti, hogy a figyelme nem kifelé, hanem belülre irányul. Te ljude zovemo introvertima, kada mu je pažnja nije okrenuta ka spolja, nego unutra. Valami problémájára az esze, ami neki baj. Znači, o nečem lošem sad se dešava, odnosno loše razmišlja, unutra ima neki problem. És akkor megjössz te boldogan, és mondod neki a escénetet. I ti dođeš sad sretan i pričaš mu escenetu. Nem meg se hallja. On ne čuje to. Nem kifelé van a figyelme, nem. Zato što mu pažnja nije usmjerena napolje. Velünk kell dolgozni. Iznutra treba da se radi. Nyitott. És az alapvető gondolati sík, hogy nem rábeszélni akarok embereket erre az üzletre. Znači, osnovna misao treba da bude da ja ne želim da nagovorim ljudi da se uključe ovaj posao. Hanem megkeresni őket. Nego ja hoću da nađem ove ekstrovertne kojima je pažnja usmjerena ka spolja. Ha gyorsan akarsz haladni, akkor nem ezzel foglalkozol, hanem megkeresed őket. Znači, ako hoćeš brzo da napreduješ u poslu, onda nećeš tražiti, nećeš te baviti ovima levo, nego ćeš da tražiš ove desno. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy ez egy kereső üzlet. Stalno kažem da je ovo jedan posao traženja. Na, és egy csapatot építünk. I gradimo jednu grupu, jedan tim. Boldog emberekből, koji se sastoji od sretnih ljudi. És Einsteinnek elmondhatom azt, hogy én amióta ebben a szakmában vagyok, ilyen jó állapotú csoportban, mint ami most van, még nem volt soha. I ja mogu da vam kažem da otkad se bavim ovom vrstom biznisa, u ovako dobroj ekipi nikad nisam bio. Ennek biztosan sok oka van, tudnék felsorolni egy párat, de ez most nem a témához kapcsolódik. Znači, ovdje sigurno je puno razloga, mogu bih nabrojati dosta, ali nije vezano za temu. Az egyik legfontosabb dolog szerintem maga az üzleti tervünk. Az üzleti tervünk miatt. Mislim da najvažnija stvar zapravo što je sve ovako dobro je naš poslovni plan. De a legfontosabb az az, hogy nagyon komoly az összetartás Magyarországon. A kaže, a kod nas zapravo ipak najvažnija stvar je to što ljudi se drže zajedno, jako. Néhány diával később fogok erről beszélni, de először arról, hogy hogyan lehet egy csapatot kifejleszteni. Pričat ću malo i kasnije u nekim oblastima, ali ajde da razgovaramo o tome kako možete jednu ekipu, jednu grupu ljudi razvijati. Egységet kell teremteni. Az nem elég, hogy együtt vagyunk egy teremben, az még csak egy közösség, de még nem egység. Znači, treba jedinstvo da se stvori. To što smo mi sad zajedno u prostoriji, to je jedno zajedništvo, ali još uvijek nije jedinstvo. Az egység az azt jelenti, hogy feltétel nélkül bízom a többiekben. Jedinstvo znači da bez predrasuda, bez straha verujem drugima. Felső vonalban, tulajdonosban, cégben. Znači i u gornju liniju, i u vlasnike, i u firmu verujem. És nagyon különböző emberek vagyunk, nagyon sok típusú ember, sok területről jön. Znači, različiti smo ljudi, različitih tipova i iz različitih oblasti dolazimo. Mindenki a saját személyiségét és tudását tudja betenni a mi egységünkbe. Kad bi svako svoju ličnost i svoje znanje ubacio, znači pridružio tom jedinstvu, minden egyes emberrel, aki ül és valamit behoz a közösségbe, a csapatunkba, az egységünkbe, minden egyes emberrel többet vagyunk, erősebbek. Znači, svaki jedinac koji sve svoje znanje i sposobnosti udruži u to jedinstvo, onda smo sa svakim tim jedinstvom i jači. Mindannyiótok egyedik. Nincsen másik belőletek. Hozzá tudtak tenni egy csoporthoz, egy csapathoz mindenféleképpen valamilyen értéket, ami te vagy. Znači, svako od vas je jedinstven. Ne postoji još jedan takav kao vi. Svako od vas može da timu, grupi doda nešto što niko drugi ne može. A network marketingnek ez az ereje. Znači, snaga multilevel marketinga je upravo ovo. És itt kezdődik a lényeg, felépítés. I tu dolazimo do suštine, izgradnja. Az, amikor emberekről, cégről, koncepciókról, gondolatokról pozitívan nyilatkozom, beszélek.
Znači, kada o ljudima, o koncepcijama, o mislima, o svemu pozitivno govorim, felépítésnek van egy ellemoldala, a leépítés. znači, kad nekoga izgrađujemo, ima i suprotnost tome, a to je kad nekog degradiramo, odnosno loše pričamo o njemu. Biztos tudjátok, amikor tanítjuk azt, hogy a szponzorot bemutatok, akkor mit kell róla mondani. Znači, često učimo ljude, pa kao kada predstaviš svog instruktora u poslu, šta treba njemu reći? Két dolgot tudsz célkor tenni, ha jól csinál, vagy ha rosszul. Ha jól csinálod, akkor felépíted, ha rosszul csinálod, akkor nem. Ako dobro sada to pričaš, te stvari koje treba da pričaš o svom instruktoru, onda ga izgrađuješ u očima drugih, ako loše pričaš, onda ga umanjuješ mu vrednost. Nincsen középút, de mondok erre egy példát azonnal. Znači, ne postoji nešto između, da ću vam neki primjer. Valamelyik nap volt az egyik üzlettársammal egy úgynevezett komoly vállalkozó, nem? Sa još jednim mojim saradnikom sam neki dan bio kod jednog takozvanog ozbiljnog preduzetnika. Mondtam az üzlettársamnak, hogy nagyon be van osztva az időm, tényleg délőtt 10 órát tudtam csak kiszorítani. Mennyi? Délőtt. 10 órát. 4 órát. Znači, rekao sam mom saradniku da izvini, ali stvarno mi je jako gust raspored, mogu ti sat vremena odvojiti sutra u 10 sati prepodne. Azt mondta, oké, minden rendben, az a 10 órás időpont megfelel. I onda rekao, kaže sve okej, odgovaram mi 10 sati. Oda megyek, előtte találkoztunk, már egy autóval mentünk oda az üzletemberhez. Znači, našao sam se s mojim saradnikom i zajedno smo s jednim autom otišli kod tog poslovnog čovjeka. Sétálunk be, és megkérdeztem, hogy mit szólt hozzá, hogy újra találkozunk. I ki? Akihez mentünk, ez második találkozunk. Aha, taj kod koga smo išli i to je bio drugi sastanak. I ja sam onako ulazeći pitao šta on kaže sad što se mi drugi put nalazimo. Azt mondja, nem is tudja, hogy jövünk. Kaže, pa on kaže, ne zna da mi dolazimo. Szerintetek föl voltam építve, mint egy hálózati vezető? Šta mislite, da li sam ja sad bio izgrađen kod tog poslovnog čovjeka kao jedan vođa mrežnog marketinga? Ennél komolyabb leépítés nincs. Mi reći? Ennél komolyabb leépítés nincs. Ovakva degradacija ozbiljnija od ovoga ne postoji. A felépítéssel kapcsolatban annyit szeretnék elmondani. I što se tiče izgradnje, neku drugu ću da kažem. Ami számomra a legfontosabb az az, hogy a hiedelemmel ellentétben De még ezt is csak mondja, de nem hallom. általános hittel ellentétben. Általános hit. Igen, ami általában fejlődik. Aha, ono što je suprotnosti sa uobičajenim razmišljanjem. Hogyha én valakit fölemelek szavakkal, kiemelem az érdemeit, akkor én azon nem leszek kisebb. Znači, suprotno od ono što ljudi misle, ako ja nekoga izgrađujem, podižem svojim rečima, to ne znači da sam ja zbog toga sad manji. Fogalmazok másokra. Előtérbe, magam elé helyezem, előtérbe helyezem, azon én nem leszek kisebb. Znači, to što ja sada nekoga ispred sebe stavim, to ne umanjuje moju vrednost. Tudjátok, hogy minél több ember tudsz előzékeny lenni és előtérbe helyezni, annál nagyobb leszel te. Znači, što više ljudi možda staviš ispred sebe, znači da se ti skloniš i povučeš iza njega, to si veći zapravo. Ez az igazi vezetői tulajdonság. To je prava osobina vođe. És erről szól maga a felépítés. I o tome se radi u toj edifikaciji, o izgradnji nekog drugog. Mit kell felépíteni a mi üzletünkben? Egyébként is, mit kéne élni az életünket. Šta treba da izgrađujemo, šta treba da edifikujemo u našem životu i u firmi? Csak és kizárólag pozitívan lehet beszélni ezekről a dolgokról. Znači, o ovim stvarima samo pozitivno može se pričati. Ha nem, akkor leépítem. Ako ne pričate pozitivno, vi onda degradirate, razgrađujete, odnosno spuštate mišljenje ljudi o tome. Soha ne felejtsétek el, nincs középút. Vagy felépítesz valamit, vagy le. Ne zaboravite, ne postoji srednji put između. Znači, ili nešto uvećavate ili umanjujete. Jó, tehát a céget az egyetlen, ugye? Felső vonal, a szponzor. Znači, od firme ne treba pričati nikad loše, o gornjoj liniji ne treba pričati loše. Alsó vonal. O donjoj liniji ne treba pričati loše. Csak és kizárólag jót. Samo dobre stvari. Testvérvonalak. O bratskim linijama, paralelnim linijama. Abszolút. Szerintem Magyarországon azért nagyon jó a kapcsolat, mert mi őszintén dicsérjük egymást. Úgyhogy nincs semmi közöm a másik vonalhoz. Znači, nekako čini se da u Mađarskoj jako dobro funkcionišemo zato što iskreno őszintén elismerjük egymást. Iskreno odajemo priznanje jedno drugom. Jó? Másik, Esztergom.
Csak pozitív. Mi hogy? Másik Eszigetország felépített, csak pozitív. De hol más? Másik Eszigetország. Ja, ott van. Aha, és ott van cégvezetőket átfutkozunk. Ja, jó, okej. Znači, sve ne vidim šta čitaju da sa strane. Znači, o drugim mesec državama ne treba nikad loše pričati. Kompenzációs tervet, igaz? Hogy lehet eladni? Znači, o našem planu nagrađivanja ne treba pričati loše. A rendezvényeket. O našim seminerima. A legnehezebb értékesítés a rendezvényt eladni. Aki ezt jól csinálja, annak sokkal gyorsabban jön a három. De milyen rendezvény? A rendezvényt eladni az a legnehezebb. Prodati seminar je zapravo najteže. Képzési programot, a modellünket felépíteni. Znači, naš sistem obuke treba izgraditi. A szakmánkon belül más MLM cégeket nem mondunk róluk rosszat. Znači, unutar naše struke o drugim MLM kompanijama ne treba pričati loše. Nekem minden cég jó, akivel csak találkozom. Znači, za mene je svaka firma dobra, s kim god se sete. Mindegyik. Svaka. És képzeljétek el, hogy mi náluk is jobbak vagyunk. Nagyon jó, de mi náluk is jobbak I vagyunk. sad zamislite, sve te MLM firme su jako dobre, ali mi smo još bolji od njih. Hallottatok már olyan susvarjást, hogy ez a cég szar, ez nem jó. Jeste nekada su čuli da ova firma je užasna, ona nije dobra. Hát nagy dicsőség egy szar cégnél jobbnak lenni. Mi god dođe? Nagy dicsőség egy szar cégnél jobbnak lenni. Je sad mnogo dobra stvar ako smo od jedne jako loše firme bolji. Nije. Minden cég jó, és mi vagyunk náluk is jobbak. Sve MLM firme su super, a mi smo i od njih bolji. És más MLM vezetőket, más cégben lévő hálózati vezetőket. Miért? Mert a mi szakmánk. I o vođama MLM organizacije u drugim firmama ne treba loše pričati. Zašto? Jer je MLM multilevel marketing naša struka. És tudjátok miért? Mert ennek az egésznek az a vége, hogy amit te adsz, amit te kikommunikálsz, azt kapod vissza. Znate zbog čega? Zato što svemu ovome je kraj, ono što daješ ljudima, to ćeš da dobiješ nazad posle. Magyarországon versenyzünk MLM vezetőkkel, kiviszi el az embereket a piacról a saját hálózatára. Mi hogy? Versenyzünk a más hálózati vezetőkkel, hogy hogyan veszünk el embereket egymástól. Aha. Ne kažem, u Mađarskoj se mi takmičimo sa drugim MLM liderima, kako ćemo jednom drugom da uzmemo ljude. És ha valamelyiknek sikerül, akkor megdicsérjük egymást. I kad nekom uspe, onda pohvalimo na drugog. Pohvalimo na drugog. Pillanat, mondhatod. És ugye azt szeretném volna átadni, hogy maga a filozófia, a szakmai filozófia, hogy milyen irányba érdemes gondolkodni. Maga a gondolkodásmódon akartam csak tájékoztatni. Htio sam još da pričam malo o načinu razmišljanja. És erről, a passzív jövedelemről. I htio sam da pričam o pasivnom prihodu. Meg lehet csinálni, és ugye beszéltem arról, hogy vannak más nagy vezetők. Pričao sam o tome da postoje drugi veliki lideri u MLM-u. Vannak példák. Postoje primjeri za nas. Ők azok, akik 20 évet eltöltöttek már egy rendszerben. Ima takve koji su 20 godina u nekom sistemu. Akiket ti is ismertek, nemzetközileg. Akiket ők is ismernek, nemzetközileg és Magyarországon. I znači ima takvih koji su poznati i na međunarodnim vodama i u Mađarskoj. És én azért vagyok itt ennél a cégnél, mert itt el lehet tölteni a következő 20 évüket. I ja sam ovdje u ovoj firmi zato što možemo da provedemo u njoj narednih 20 godina. Minden stabilitás megvan hozzá. Sva stabilnost je prisutna za to. Az ötlet brilliáns. Znači ideja je briljantna. A tulajdonosok stabilak. Vlasnici su stabilni. A vezetők stabilak. Lideri su stabilni već. És a hálózat pedig, ha valaki ezt jó gondolkodásmóddal csinálja, az meg fog nőni, megmutatom, hogy hogyan. Ako dobro razmišljate u mreži, onda mora da raste i pokazat ću vam kako. John Kalencsnek van egy könyve, én azt az elsőként olvastam el, ez indított engem el a MLM sikertalálós. John Kalencs. Znači, John Kalenč ima jednu knjigu koja je prva koju sam pročitao i tamo sam pročitao ovo i ona mi je mnogo pomogla. Szeretnék visszatérni az elvre. John Kalencs ír egy növényről ebben a könyvben, nem tudom, biztos olvastátok páran. John Kalenč priča tamo o jednoj biljci, sigurno ste čitali tamo. To je knjiga David Virág. To je oral, znači da, posljedite reći. Old idea fajta.
Znači ima neka biljka, nešto kao orhideja, amelyik úgy szaporodik, amikor bemegy egy tóba, akkor az első nap ugye még egyedül van, de a második nap duplázza magát. to je lotusov cvet, verovatno, znači koja se razmnožava tako što u nekom jezeru i svakog dana se duplira, znači samo se Aztán udvoji. 2-ből 4 lesz, 4-ből 8, Znači 8-ből 16. iz 4 bude, iz 2 bude 4, iz 4 bude 8. Ez a természet. To Így szapodik. je priroda, tako se razmnožava, duplira se És biljka. figyeljetek, a 29. napon I zamislite, 29. dana, félig, teljesen csak félig van beterítve virággal a tó. znači recimo neko jezero je samo do pola popunjeno tim cvetom. De a 30. napon az egész. Ali 30. dana je cijelo jezero pokriveno. És minden tóba, ahol bemegy egy virág, 30 nap alatt beteríti. I tu biljku stavite u bilo koje jezero u 30 dana popunjeno je. Na ez a virág, ez most megy az Escének. Znači taj lotusov cvet je esteneca. Egyik országból másik. Idemo iz jedne države u drugu. Tudom, hogy énekeljük vagytok, és szeretnék egy zárómondatot elmondani nektek. I htio bih jednu završnu rečenicu da vam kažem. Ez megint régre nyúlik vissza, megint az NB-re. Volt egy nagyon komoly vezető, biztos ti is ismeritek, Jamesnek hívják. Ovo se opet vraćamo u prošlost na taj moj prvi biznis. Ima jedan jako veliki lider MLM-a, zove se James. Nekem ez a könyv nem megy ki a fejemből, meg az ő mondata. I James Bađi u pitanju je i kaže ova knjiga mi ne izlazi iz glave i njegova rečenica iz És njega. eltelt 20 év, és benne még ez a mondat. Znači 20 godina je prošlo i u glavi mi je ta njegova rečenica. Egyszer megkérdezte tőle valaki, hogy figyelj már, tudsz nekem mondani egy olyan dolgot, valami férfiasat? De ki mondta? Nem tudom pontos, egy munkatársa kérdezte tőle, hogy tud neki mondani valami férfiat. Aha, kaže, jedan saradnik njegov ga je pitao, kaže, jel možeš nešto da mi kažeš muški? Gondolkodott, azt mit mondjak neki. I kaže da se razmišlja, šta da mu kaže? Aztán szemébe nézett, és azt mondta neki, hogy legyél szabad ember. I onda je rekao, aha, slušaj, budi slobodan čovjek. Ennyit kívánok nektek is. I ovoliko želim i vama. Köszönöm szépen a figyelmet. I hvala na pažnji. Hvala uspjeha.